Azon a télen a dédapám vigyázott rám. Így szokták mondani, nem? A felnőttek vigyáznak a gyerekekre. Pedig a gyerekekre csak az angyalok vigyázhatnak. A kicsik túl gyorsak és kiszámíthatatlanok ahhoz, hogy a lomha felnőttek bármitől is meg tudják óvni őket. Az óvodatársam sem az óvónőnek köszönhette, hogy nem folytotta meg a hintalánca. A felnőtteknek sokkal nagyobb szükségük van arra, hogy a gyerekek vigyázzanak rájuk. Megóvják őket az értelmetlen megszokásoktól, a lehangolódottságtól, és attól, hogy idő előtt elengedjék talpuk alól a Föld nevű bolygót. Szóval inkább én vigyáztam a dédapámra, aki a legöregebb volt a falujában. Igyekezett ő egyben tartani a házát, de azért nekem is résen kellett lennem. Befoltoztam a kerítést, hogy ne jöjjön rá a róka a tyúkokra. Meg összeszedtem a tojásokat, amikért dédapa nem tudott lehajolni, meg kihaláztam a sülő rántottából a tojáséjat, amit dédapa benne felejtett. Úgyhogy én vigyáztam rá. Meg vigyáztam tőle. Álhatatlan vén ember volt. Féltem a fekete kalapjától, amit sosem vett le. Meg a sötét szemétől, amiben játékosság helyett csak harag csillogott. Meg tartottam tőle, amikor dörgedelmes hangon rám szólt. Mancikám, gyere ide, mert szijatosítok a hátadból! Mancikám. Igen, ő így szólított. Mondtam, hogy több nevem van. Ahogy mindenki másnak is lehet, aki nem ragaszkodik egyetlen egyhez. Amúgy a feleségét hívták így. Na, mindegy. Aztán elvitt sétálni. Mert a felnőttek ugye sétálni viszik a gyerekeket, ahogy azt gondolni szokták. Hát szerintem ez is fordítva igaz. Amúgy meg nem is a játszótérre mentünk. Amit nem is bántam, mert a játszótér sokkal inkább emlékeztetett valami roncsterepre. Rozsdás rakétamászóka, leszakadt csúszda, hintaállvány, hinta nélkül. De mondom, mivel nem ő sétáltatott engem, hanem én őt, a játszótér szóba sem jött. Sokkal messzebb mentünk. Végig a falu főutcáján. Fel a kisdombon, még a templomon is túl. És közben recsegett a hó a talpam alatt. Meg a fülemben is recsegett a téli hideg. Zúgott. Zúgott. A lábam szinte elmerült a hóban. Minden lépés olyan volt, mintha a csizmámmal együtt egy sziklát kéne kiemelnem a hó alól. A nagy fehérség szinte mindent betöltött. Szinte nem is láttam más, csak kavírnyászó hópelyheket. Ha nem lett volna ott dédapám fekete kalapja, talán még az irányt is eltéveztem. Hová megyünk, papus? Hová mennénk? Péntek van. Én pedig bólintottam, mintha bármit is értettem volna. Kiértünk a faluból. Már nem láttam semmit. Befordultunk jobbra. Be egy kerítésen. Kicsit alább hagyott a hófúvás. Aztán láttam, hogy keresztek vesznek körbe minket. Ő egy sír mellett megállt. Picit lehajolt, piszmogott valamit az orra alatt, és végig simította a sírkövet a göcsört a ujjaival.
sírjánál álltunk, aki olyan régen halt meg, hogy senki nem ismerte. Mit csinálsz itt, puska? Ebbe az istentelen hidegbe! Megjött Lapát, a sírásó bácsi! Ha meg akarsz halni! Engem nem vett észre. Talán már túlságosan összeolvadtam a hóval, meg a fehér sírkővel, hogy bárki is észrevehessen. De a dédapám se nézett fel rá, csak maga elé mondta. Hideg. Akkor volt itt utoljára igazán hideg, amikor az én asszonykám utánam jött a fogságba. Egyre jobban szédültem! A fehérség mindent betöltött! Már a fekete kalapot sem láttam sehol! Napok óta megyek, de még heteim vannak hátra. A csöpp gyerekre meg otthon vigyázó nővérek. Talán mire hazaérek, már járni fog. Talán nem is nekem fogja mondani anya. Na, ne gondolj már ilyeneket! Ne sírjál, mert akkor az arcodra fagy a könyv. Azt le kell törülni. Akkor meg ki kell húzni a zsebedből a kezedet. Akkor meg az vagy le. Na, minden rendben lesz, drága szerelmetes gyermeke. Hazahozom az apádat. Együtt jövünk vissza, jó? Együtt lesz nekünk szép életünk. Együtt lesz nekünk szép életünk. Ha az a háború véget ért, azt nem kaptam felőled semmi hírt. Biztos, hogy élsz abban a nagy Oroszországban, mert te olyan vagy. Az utolsó leveledet Nyeszter mellől küldted. Jaj, de messze van még a következő falu. Mindjárt sötétedik. Na, jövök már, jövök! Minden lépéssel egyre közelebb kerül hozzád a te kis asszonykád. Lassan, lassacskán, de én oda fogok érni. És a tenyeredbe temetem az arcomat. Fehérség mindenütt! Végtelen fehérség! Zúgás, recsegés, talán a hó recseg, vagy a fülfolyadék, vagy a csontok. Megfagyott csontok recsegnek. Fekete kalap kiabál alig egy karnyújtásnyira. Mancikám, hol vagy, hova lettél? Itt vagyok, papus, nem látsz? A kezeimre nézek, és én is csak fehérséget látok. Mintha nem lennék más, csak hó. Mintha nem lennék más, mint a dédanyám végsőkig menetelő fehér lelke. Mancikám, hol vagy? Hova lettél? Pámolom a fehérséget a kezeim helyén. Lassan visszatérnek a színek és a formák. Érzem, és látom a testem és a karom. Jaj, hát így vagy! Öröm csillog a szemében, és végig simítja az arcomat. Ahogy a sírkövet simította végig. Gyengéden. Ó, hát vaköreg ember vagyok! Nem vagy vak, csak a hóvihar teszi drága! Papus! Azelőtt nem mondtam, hogy drága.
Senkinek. Igen. Azt hiszem, akkor váltam először kaméleonnál. Az előbb említettél egy hintás történetet. Ja. Az mi volt? Hát már akkor is sokat beszéltem, mint most. Még az óvodában történt. A szüreti felvonulásra készültünk, én meg közben duruzsoltam valamit a kis barátnőmnek. Erre rám szólt az óvónéni. Ne beszélj, mert hogyha beszélsz, akkor nem kapsz csokis kekszet. Én megmondom magamnak, jó? Mert én imádok, és életem a csoki. Úgyhogy megfogadtam, hogy csöndben maradok. Aztán láttam, hogy egy kislány pörög a hintán. És a kötél feltekeredik a nyakára. Láttam, hogy fulladozik. Gondolkoztam, hogy szóljak-e az óvónéninek, de azt mondta, nem kapok csokis kekszet, ha beszélek. Úgyhogy csöndben maradtam. Néztem a kislányt, akinek kezdett lilulni a feje. De közben a csokit is láttam magam előtt. Jó, éreztem, hogy szólnom kellene, de tudtam, hogy a csöndes lányok a jó lányok, és csak a jó lányok kaphatnak csokis kekszet. Aztán láttam, hogy a hinta kötele engedni kezd a kislány nyaka körül. És az ellenkező irányba kezd forogni. A piros nyakú kislány felsírt és levegőhöz jutott. Nagyon hangosan bömbölt, mégse sitta le senki. Sőt, 2 csokis kekszet is kapott. A kaméleon azt csinálja, amit elvárnak tőle? Jó! Nem vagyok büszke erre a történetre, jó? De azért a kaméleonokat se kéne bántani. Miért várjuk el egy csöpp gyerektől, hogy szóljon, amikor azt parancsolták neki, hogy maradjon kúsba? Miért várjuk el egy kicsiny állattól, hogy úgy viselkedjen, mint egy oroszlán? Aztán, ha meg szóvá teszünk valamit, vagy kicsit felemeljük a hangunkat, akkor meg már rögtön rosszak vagyunk, mi? Mindenki másban jó. A pókember például felmászik bárhová. A Hulk szétzúz egy házat, hogyha akar. A vasember meg szétlő egy tankot. A Batman meg... Batman. Ettől még mindenkinek megvan a maga gyengéje. Te szuperhősnek gondolod magadat? Miért gondolnám? A füzeteden a neved helyén az áll, hogy kaméleon lány. Ja. Az előbbi történet szerint képes voltál beleolvadni a hóba és átélni dédanyád útját a hadifogoly férje felé. Elnevezted magad kaméleon lánynak. Nem is! A papagája keresztanyám. Micsoda? A papagáj az egy színes madár. Egy madár volt a keresztanyád? Hát, az elég abszurd lenne. Na jó, volt egy nő, aki eljött hozzánk a csoportba, hová járni szoktam 2 hetente. A suliban én vagyok az egyetlen cigány. Itt meg mindenki az. Szóval jött ez a nő. Hosszú szoknyában, vállig érő színes fülbevalókkal. Na ő nézett ki úgy, mint egy papagáj. És azt mondta, hogy mi nem is vagyunk cigányok, hanem hogy romák. A cigányság csak egy gumnév, amit ránk aggattak a többiek. Higgyétek el, azért rossz nektek, mert nem tudjátok, hogy romák vagytok, hanem elhiszitek, hogy cigányok vagytok. Sőt, ha nem vagytok romák se, hát úgy öltözködtök, mint hogyha gádzsók lennétek. Miért vagytok farmerben? Miért nem vagytok szép színes szoknyába? Nem kell szégyelni azt, ami szép. Nézzétek csak, hoztam nektek szép színes fülbevalókat. Na, ha nem gagyi kínai. Csak 2500 forint egy pár. Egy igazi roma lánynak adni kell a megjelenésre. Fiú,
Hát tanuljátok már meg őseitek nyelvét, járjatok kalapban. Én segítek nektek. Ha igazi romák lesztek, mindenki irigyelni fog benneteket. Eddigre teljesen elveszítettük a fonalat. Nem igazán értettük, hogy mit akar ez a nő, csak azt, hogy ugyanolyan undok, mint a fizika tanár, aki nemrég jött az iskolába, és mindig azt mondja nekünk, hogy ostobák. De szerettük volna, ha megnyugszik a néni, és békén hagy minket, ezért gondoltuk, oké, akkor legyünk inkább romák. De akkor még a Sailor Moon-os pólómra is beszólt. Ha mély van a pólódon egy ilyen buta szőke kislány, amikor te ilyen szép barna vagy. Egy ilyen magyar kislány egyáltalán nem illik hozzád. A Sailor Moon? Egy magyar kislány? Hát az ő nagyon nincs képbe. Még a dedósok is tudják, hogy ő a hold harcosa. Csak a buták majmolnak másokat, akik nincsenek tisztában az identitásukkal. Nem szabad hasonlulni másokhoz, hanem olyannak kell maradni, amilyenek vagyunk. Akkor miért kell romául tanulnunk, ha nem is vagyunk romák? Most változzunk, vagy ne? Hát ki kellett állnom a Sailor Moonomért. Meg amúgy is kíváncsi voltam, hogy milyennél a nőnél a helyes megfejtés. De akkor még a feje is papagájszínűvé vált. Azt hiszed, hogy olyan lehetsz, mint ők? Hogy érdemes kétszínűnek, meg képmutatónak lenni? Hogy neked nincsen saját színed, kultúrád? Csak utánzod a környezetedet, mint valami kaméleon? Tetszett neki, amit mondott? Igen. Te nem is roma vagy. Te egy kaméleon vagy, kislányom. Kaméleon. Milyen szép szó. De vajon mi lehet az a kaméleon? Persze nem mertem megkérdezni, nehogy rám ripakodjon. Még ezt sem tudod? Gyönyörű szó. Én nem tudom mi az, de érzem, hogy én vagyok. Legalább annyira, mint cigány. Akarom mondani roma. Vagy iskolás lány. Vagy Emília. Aztán megnéztem neten a kaméleon jelentését. Igazán tetszett. Szerintem szép és bájos állat. Meg aztán láttam, hogy az X-Menben is van ám kaméleon lány. Hálás voltam ennek a roma papagálynőnek, hogy ráébresztett az identitásomra. Igaza van a keresztanyámnak. Fontos tudni, hogy kik vagyunk. Sokan a papagájokra is beszólnak. Hogy csak azt ismételgetik, amit másoktól hallanak. De szerintem a papagájok is nagyon kedves állatok. Sőt, nem is értem, miért kéne bármelyik állatot gonosznak tartani. Másnap reggel, amikor fölébredtem, láttam, hogy szőkébb lett a hajam. Amikor bementem az iskolába, Anettel, az autószerelő lányával beszélgettem. Korábban nem nagyon szóltam hozzá, mert ugye az ő apjának több kocsija is van. Meg egy böszme nagy autószervize. Meg hát neki van a legszőkébb haja az osztályba. Én még csak így vagyok. Most viszont
hogy én vagyok a Kaméleon lány. Igazán fecseghetek vele én is. Képzeld! Nem is hiszed el, hogy hova megyünk a hétvégén a szüleimmel. Pécsbe! Az külföldön van. Szerintem azt hitte, hogy én ehhez hozzá se tudok szólni. Hát én meg elmeséltem neki, milyen székesegyházat fog látni. Elől hatalmas zöld tornya van. A tetejét hatalmas zöld háromszögek díszítik. Akkora a kapuja, hogy egy lovas is átfér rajta. Csúcsíves ablakok mindenfelé, és szikrázik benne a fényesség. Tátva maradt a szája, mondhatom, hogy mennyi mindent tudok. De komolyan! Még nem vettük föciből Bécset. De én mindig pár lappal előrébb tartok a könyvben. Kidíszítek minden oldalt szép színes rajzokkal. Hát, hogy gyorsabban menjen az idő, ugye? De mivel lassan haladunk, és a könyvben kevés az üres hely, hát én már előrébb tartok. Múltkor például már a Stephansdombra rajzoltam kaméleonokat, meg papagájokat. És mi volt a bajod a fizika tanárral? Nyilvánvaló. Nyilvánvaló! Ostobák. Legközelebb a falnak fogok beszélni. Az is jobban megérti a fizikai összefüggéseket. Mi van a maguk fejében, lecsó? Mindenki feszenget, nehogy őt szólítsák fel. Én tök nyugodt voltam. Mert ugye engem nem láthatott. Éreztem a többiek feszült izzadását. Csak engem nem. Csak engem nem. Olyan volt, mint egy akciófilm. Amikor a terroristák azt fontolgatják, hogy kit nyírjanak ki először a túszok közül. Aztán kicsöngettek. A folyosón álltunk a fal mellett. Mindenki tök ki volt akadva. Szömét! Még emberszámba se vesz minket. Még hogy tanár meg se tanítja, aztán kikérdezi. Mindenki puffogott, nem csak én. Aztán éreztem, hogy végigfut a hátamon a hideg. Ott áll mögöttem a fizika tanár. És minden szót hallok. Sápadt lettem, mint a fal. És csak abban bíztam, hogy még időben váltam áltozatlanná. Na most aztán jön a megtorlás, az tuti. Aztán, amikor még osztályfőnöki órára is bejött, tudtuk, ez lesz a kivégzésünk. Azok után, ami múltkor a folyosón történt, azt gondolom, hogy mindenképpen beszélnünk kell egymással. Az, hogy rólam és a munkámról így beszéltek, az engem nagyon felkavart. Nem mehet ez így tovább a jövőben. Ha ennyire bántja magukat, amit mondtam, akkor fontos, hogy lépéseket tegyünk. Bocsánatot kérek. Olyan volt, mint amikor a vasember fegyvergyárosból békeharcossá vált. Bocsánat! Hát nem igen hallottam életemben ezt a szót. Főleg nem felnőttek szájából, gyerekek felé. Annyira meglepődtem, hogy még a padra hasonlító zöld színem is emberivé változott. Sőt, a reggeli szőkeségem is besötétült. Attól a naptól kezdve türelmesebben magyarázott nekünk. És beszélgetett velünk mindenféléről. Még olyan dolgokról is, aminek nincs köze a fizikához. Például azt is elmesélte, hogy van egy hajléktalan ember, akinek minden reggel ad egy kis ételt.
Sőt, még azt is megengedte neki, hogy a lépcsőházban aludjon. Jó, nem mint hogyha én szeretnék egy fizika tanár főztjéből lenni. Vagy lépcsőházban aludni. De azért mégiscsak rendes dolog, nem? Mondhatni megkedveltem. Mármint a fizikát, nem a tanárt. Mármint a tanárt, nem a fizikát. Igen. És mi az az óra, amit szeretsz az iskolában? A lyukas óra. Na jó, szeretek rajzolni. Meg fényképezni. És bár hangom nincs, de énekelni is szeretek. De a legjobb az a fényképezés. Oda menni az emberekhez, belenézni az arcukba, a gondolataikba, és elkapni a pillanatot. Miközben ők észre sem vesznek. Múltkor például ezeket a képeket csináltam egy cigány rendezvényen. Az emberek sokszor nagyon is egyformák, mégis különbözőek. Jó dolgokat csinálnak, mégse kedvesek. Kedvesnek tűnnek, mégsem azok. Néha olyanok, mint a rejtőzködő szuperhősök. Maga is látja, amit én? Persze, a nővérem szerint, aki egyetemet végzett, és a városban él, a legfontosabbak a nyelvek és a matek. Azt mondja, mindenki annyi ember, ahány nyelven beszél. Én szeretek angolul beszélni. Múltkor például a városban voltam. Szépen fel voltam öltözve, és fotóztam a házakat. És akkor angolul szóltak hozzám. Azt hitték, hogy külföldi vagyok. Barna bőrrel, a sétáló utcán. Fényképezőgéppel a kezemben nem tűntem cigánynak. Azt hitték, hogy amerikai turista vagyok, és el akartak nekem adni egy sétahajót, de mondtam nekik, hogy no, thanks! És olyan szélesen vigyorogtam, mint az Angelina Jolie. A nővéred a példaképed? Miért lenne az? Te is követni szeretnéd a példáját és egyetemre menni? Igen, persze. Múltkor például a városban voltam. És elvitt színházba. És azt éreztem, hogy minden este színházba akarok menni. Aztán a barátaival beszélgettünk a látott darabról, és teljesen oda voltak értem. De komolyan? Ó, ez a kislány milyen tehetséges. Ilyen memóriával az egész polgári törvénykönyvet be tudja majd biflázni. Ilyen érzékenységgel nagy művész lehet belőle. De aztán, amikor hazamentem, és a másik nővéremmel aprítottuk a fát, és begyújtottuk a gáztűzhelyet, bevillant, hogy azért a városi nővérem sem egy szupermen. Mire gondolsz? Mire? Mire? Én 6 éves korom óta más sem hallok. Te jó cigány lehetsz, mint a nővéred. Bizonyítanod kell az iskolában, hogy nem vagy kevesebb a többieknél. Ha beszólnak a társaid, akkor sem lehetsz mérges rájuk. Hogy neked kétszer olyan okosnak, szépnek és tisztának kell lenned, mint a magyar kislányoknak. Hogy a szupercigány az megküzd a nehézségeivel, és csak tanul és tanul, amíg bele nem őszül! Szerintem a jó cigány az igazából olyan, mintha nem is lenne cigány.
hogy már annyira tökéletesen tanul és dolgozik, mintha nem is létezne. Mert az emberség ugye fizetésben és diplomában mérhető, ugye? A nővérem, aki elment és tovább tanult, ő a minden. A másik, aki itthon maradt és gyerekeket szült, ő a semmi. Azóta nem is igen beszélnek egymással. Aztán egy nap valamelyikük gondolatában, vagy fiókjában ráleltem egy levélre, amit a városi nővérem írt a vidéki húgának. Kedves Marian, drága húgom, végre rászántam magam, hogy írjak neked. Alig vártam, hogy otthagyjam a kis falut, ahol még a kakas kukorékolása is idegesített. Mára már ez is hiányzik. Itt minden egyes reggel a zúgó buszok zajára ébredek. Most biztos nevetsz rajtam, mint én régen rajtad, amikor az egyszerű életet választottad. Tartozom neked egy vallomással. Nélküled még a gáz sem tudom begyújtani. Kezdem értékelni azt, amit eddig természetesnek vettem. Vezeted a háztartást, mosol, főzöl, takarítasz, neveled a gyerekeket, és közben anyáról is gondoskodsz. Büszke vagyok rád, hogy ilyen talpra esett vagy. Mert te már 18 éves korod óta tudod, milyen anyának és feleségnek lenni, pedig szinte fel sem nőttél. Azt hittem, minden problémám megoldódik, hogyha eljövök és elkezdem az egyetemet. De nem így történt. Hiányzik a falu. Hiányzik a család. De legfőképpen a te szeretet hiányzik. Köszönöm, hogy vagy nekem. Ölel, szerető nővéred, Réka. Miért lenne a példaképem egy olyan nő, aki még a gáz sem tudja benyújtani? Én jobb szeretek a saját hibáimból tanulni, nem pedig mások példáját követni. Ezek szerint nem is vagy igazi kaméleon? Nem csak a környezetedet utánzod? Tévedés azt gondolni, hogy a kaméleonság csak megbújást és utánzást jelent. Nem csak azt jelenti, hogy meghúzom magam láthatatlanul, némán, bármi is történjen körülöttem. Az igazi kaméleon, szemben a legtöbb emberrel, képes a másik fejébe látni, az ő szívével érezni, az ő agyával gondolkodni. Oké, találtál egy régi levelet, vagy azt gondolod, hogy találtál. De ezért miért gondolod, hogy bárkinek is bele tudsz látni a fejébe, szívébe? Oké. Akkor mondok egy másikat. Múltkor karácsonykor hazajött a városi nővérem. Ültünk az asztalnál. Csend volt egy pillanatra, ami nálunk elég ritkán fordul elő. Az itthoni nővérem fogta a férje kezét. A férje egy pillanatra összenézett a másik nővéremmel. Nőni kezdett a gyertyafénye, és beborította az egész szobát. Hello! Ciao! Hello! A bálteremben szinte csak gyertyák égnek. Körös körül a fal mentén. És fenn a csillárokon is.
szinte csak árnyakat látok. Csá, hello! Ja, bocs, menjél csak. Csá. Csak azért jöttem el, mert úgy szólt a hugom. Hát, ha itt lesz az a Tibi fiú, vagy hogy is hívják, aki az hetek óta meg van halva. Aztán hirtelen odalép egy férfi. És aztán szólni szépség! Ahogy elmosolyodik, megcsillannak a fogai. És a féloldalra fésült haján a zselé. Miért te? Válaszolom. Határozottan mégis gyengéden ölel át, és fogja meg a kezem. Nem olyan durván, hogy születésem óta a legtöbb férfi hozzám ért. Táncolunk! Forog a terem! Az arca szinte egybeolvad a gyertyafény. Beszélgettünk! Nem tudom miről. Röviden válaszolok, bármit is kérdez pedig. Nem szoktam szűkszavú lenni. Ez nevetséges. Ez nem én vagyok. Én komoly lány vagyok, aki a városi versenyre készül ma tematikából. Mégis most azt érzem, hogy eldobnék mindent. És elszaladnék vele a világ végére is, ha azt akarnám. Szinte csak zúgást hallok a fülemben. Ő kicsit arrébb vezet. A hangját hallom. De olyan messziről, minthogyha évek vagy kilométerek választanának el minket. Köszönöm! El is felejtettem bemutatkozni. Sztojka Tibor! Nyújtja felém a kezét. De én nem tudom kinyújtani az enyémet. Érzem, hogy szédülök. Belekapaszkodom a kezébe, nehogy elessem. Istenem, ez a Tibi fiú. Ezt nem tehetem. Húgom oda van érte. Különben is nekem a matek versenyre kell készülnöm. Ez nem lehet az én sorsom. Ez a te sorsod. Okos lány vagy. Ezt is el kell tudnod intézni. Fagyos ujjaimmal még mindig a kezeibe kapaszkodom. Amikor magamhoz térek és rámosolygok. Gyere csak velem, bemutatlak valakinek! A húgomat kutatva elindulok a teremben. Néha hátra sandítok a férfira. Tibi fiú! Csak aztán jó párja legyen a húgomnak.
és soha többé ne érintse meg a kezemet. A gyertyafény hirtelen elalszik. Itt ülünk az asztalnál. Én és a városi nővérem. A másik nővérem már kint mosogat. A férje a gyerekekkel játszik. A távirányítós autóval rohangáló, nevetgélő unokaöcséimet nézem. Ők nem is léteznének, hogyha a nővérem akkor másképp dönt. Hát, nem ez volt a legegyszerűbb döntés, hogy elköltözzön és elkezdje az egyetemet. Ezeket a történeteket soha senki nem fogja elmondani nekünk. Akkor tudjuk igazán megérteni a szeretteinket, hogyha nem elégszünk meg azzal, amit a szájuk mond. Ha tényleg egyé válunk, együtt lélegzünk velük, mint egy kaméleon. Na, nekem lassan indulnom kell. Mert ha lekésem a buszomat, csak este 10-re fogok hazaérni. Emília, te okos és érzékeny lány vagy. Ugyanakkor fontos, hogy az iskola szabályait tiszteletben tartsd. Itt nem szabad rongálni. Emiatt a WC-s eset miatt most kapni fogsz egy intőt, de ennek nem kell megismétlődnie. Belőled szerintem még bármi lehet. Ne puskázd el a lehetőségedet. Jó. Ígérem, hogy többé nem fogok kaméleonokat rajzolni a WC ajtóra. Elmehetek? Szaladj! Csokolom. Viszontlátásra! Adeptékkal állunk a diszkó előtt a sorban! Bentről kihallatszik a zene! Szinte nászkódik a basszussal a padló! De az is lehet, hogy a vodkanalaszról érzem a vágyremegést, amit a fiúk hoztak. Azt érzem, hogy piszöregnek a lábaim! És még azelőtt elfrappeltülök, hogy bejutnánk! Még sosem voltam ilyen igazi diszkóban, de tudja, hogy az első sorban fogok táncolni! Mi? Ja jó! Már csak egy párban előttünk, és végre mi következünk! Megvesszük a jegyet! A karszalagot a csuklám köré engedi a beengedő srác! Miközben finoman a kezemhez ér és rám mosolyodik. Már lépnék is tovább! Vonzanak befelé a fények meg a ritmus rázkódása! Ekkor azonban azt hallom, hogy a beengedő srác durván odaszól valakinek. Menjél inkább máshová szórakozni! Hátra nézek. Egy cigányfiú áll a bejáratnál. Földbe gyökerezett lábbal áll. Értetlenül néz a beengedőre. Érzem, hogy kifut a hajamból a szőkeség. Már miért ne jöhetne be? Barna bőrrel tilos a belépés! Ne tartsad fel a sort, menjél be inkább táncolni! Én nem szoktam olyan helyen bulizni, ahol utálják a cigányokat! Érzem, hogy a bőrömet korom lepi el! Megragadom az idegen fiú kezét. Kihúzom a sorból. Nem nézek hátra. Nem is igazán értem, hogy mit csinálok. A cigányfiú rám néz. Furcsán elmosolyodik, majd megszólal. Do you speak English? Kevin egy másik országból származik. Néhány hónapja van csak itt nálunk. Sétálunk a parkban. Kevin egy olyan országból jött, ahol háború van. Munkát keres.
De a szerelői képesítését elhagyta, amikor egy folyón kellett átúsznia. Pedig nálunk rengeteg helyen keresnek szerelőt. De neki senki nem ad munkát. Én ezen meglepődök. Mert a mi környékünkön nem igen szoktak papírokat kérni a munkához. Szerintem inkább azért küldik el, mert nem tetszik nekik az arca. Pedig gyönyörű arca van. És nyílt tekintete. Én elhinném neki, hogy meg tudja szerelni, amit kell. Az akácillatos parkban ülünk egy padon. És már egyáltalán nem bánom, hogy nem táncolunk a diszkóban. Évekkel ezelőtt meg tudtunk állapodni egymással. Megígérted, hogy nem fogsz több kaméleont rajzolni a WC-be, és meg is tartottad a szavadat. Szerintem most is szót fogunk érteni. Már nem vagyok kislány. Emlékszem, hogy milyen fontos számodra a városi nővéred példája, és hogy mennyire sok minden érdekel. Fotózás, nyelvek, tanulás. Sok barátod van a suliban, és igazán jó tanuló vagy. Miért dobnád el mindezt magadtól? Miért kéne eldobnom? Arról értesültem, hogy kérvényezted a tanulói jogviszonyod felfüggesztését. 1 évvel az érettségi előtt miért akarod abba hagyni az iskolát? Miért kéne erre válaszolnom? Persze nem kell válaszolnod. Akkor miért vagyok megint itt? Mit akar tőlem? Emília, ahogy régen is mondtam, okos és érzékeny lány vagy, aki sokra viheti. Ha azonban elszalasztod a lehetőségeidet, azt később nagyon bánni fogod. Neked nem kell olyan életet élned, mint a többi cigánylánynak, inkább mutass példát te is a társaidnak. Az, hogy te mit csinálsz, nem csak a te életedről szól, hanem az alsós lányokéról is, akiknek példát mutathatsz. Na de most nem ezzel kell foglalkoznunk, csak téged szeretnélek megérteni. Mi a bajod az iskolával? Semmi. Szeretem az iskolát. 1-2 év múlva lehet, hogy vissza is fogok térni. De most nem ez a legfontosabb. Mi lehet fontosabb az iskolánál? A kisbabám. Tessék? Ősszel szülni fogok. Hányadik hónapban vagy? Lehet, hogy van más megoldás. Már döntöttem. Egyébként a 4-ben, úgyhogy felesleges győzködnie. És a családod? Tudják. A nővérem azt mondja, hogy lesz máskor is lehetőségem gyereket szülni.
Én meg azt, hogy lesz lehetőségem máskor is befejezni az iskolát. Miből fogjátok eltartani? Megoldjuk. Mindig azt hallom, hogy kevés a pénz erre meg arra. Meg hogy mi biztos nagyon szegények vagyunk. Hogy erre sincs pénz, meg arra se. Meg hogy ez az ország alapvetően milyen nyomorult, meg ez a város. A világ nagy részében annak a pénznek a töredékéből élnek családok, mint mi. Ott, ahonnan a gyerekem apja jön, még a magához hasonló nevelési tanácsadó is kevesebbet keres, mint nálunk egy közmunkás. Az jó, hogy a gyereked apja melletted áll. Lélekben mindenképp. De kitoloncolták az országból, így fizikailag elég távol van. Tiszteletben tartom a döntésedet. Ez is egy értékes élet lehet, amit te választottál. Köszönöm. De nem hiszem, hogy az egész életem megpecsételődne azért, mert gyereket fogok szülni. Azért, mert látnom kell az arcot, ami Kevönt és engem tükröz. Ha igazán tanulni akarok, és nem csak a megszokás miatt jártam eddig iskolába, akkor úgyis vissza fogok térni. De az is lehet, hogy Kevin után megyek. Tudja már jól, mi mindenre képes egy kaméleon. Lehetek még bármi. Lehetek még fotóművész, titkos ügynök, mosolygós multikatona, bólogató állami alkalmazott. De lehetek még asszimilált szőke szépség is. Vagy díszcigány, ha úgy tartja kedvem. A kaméleon ugyanis bármilyen sorba be tud állni és meg tud felelni. De néha saját döntést is kell hoznia, hogy a saját életét tudja élni. És ami az alsós lányokat illeti, szerintem gyönyörűek feketén. De ha szőkén érzik jól magukat, az is okés. Okés, ha tanulni akarnak, de az is, ha otthon akarnak maradni a gyerekekkel. Okés, hogyha karriert építenek, de az is, hogyha kalandokat keresnek a nagyvilágban. Az én életemben én akarok döntést hozni. Nekem van még egy szupererő. A fiatalságom. Azt szokták mondani, hogy az öregek aggódnak értünk, hogy nehogy rosszul válasszunk, nehogy elpuskázzuk a lehetőségeinket. Pedig igazából csak azért aggódnak, mert azt érzik, hogy ők már elpuskázták a lehetőségeiket. Hogy a napjaik, hónapjaik, éveik egy szempillantás alatt elmúlnak. Nem feledkezhetek meg a szupererőmről. Ha alábecsülném a szupererőmet, ha nem játszanék vele, ha nem pörgetném csúcsra, akkor mindegy, hogy milyen irányba indulok. Nem jutok messzire. Az én életemben én akarok döntést hozni. Most csak annyit tudok mondani, hogy hoztam egy döntést. És én még soha életemben nem voltam ilyen boldog. Fel vagy készülve arra, ami rád vár? Dehogy... Az ember nem lehet felkészülve semmire. Vagy belevág valamibe, vagy egész életében készülődhet. Na, nekem lassan indulnom kell. Mert ha lekésem a buszom, csak este 10-re fogok hazaérni.